Jó, először nézzük Miki videóját. Nézzük meg először Miki videóját, hiába horror meg trauma. Egészséges életmódra fogok váltani, egy hatalmas nagy váltást érzek egyébként testileg, lelkileg magamban, megmondom őszintén. A természet ellát minket mindennel, amire szükségünk van. Tényleg nem jó az, amit csinálok, nagyon egészségtelen kajákat eszünk állandóan. Nem lehet ezt így sokáig tartani. Hosszú távon ez nagyon káros, egyáltalán nem jó. Ez meg mi? Te itt vagy? Hát itt! Mi ez az egész? Mi ez? Mit csinálsz? Hát készülök! Megint kajálni fogunk? Megint! De aztán a már... Megnyílt a webshopunk, ahol mindenféle finomságot, meg jópofa dolgot tudtok vásárolni. Chili szószokat, a legújabb hátdrip szószunkat, pólókat, fogd a pofát, oszt egyéb termékeket. Csak ennyit akartam, köszi! Köszi! Hát szavaztok srácok, hello! Szevasztok! Ismét egy ilyen, hát nem sikerült az életmódváltás. Nem leszel vegán? Nem. Nem, majdnem megsértünk, majdnem lepofoztál alatt. Micsoda? Ettél-e már mátrai borzaskát? Nem. Vagy borzast? Nem is hallottam így róla, borzaska, borz... Ezúttal sem fogsz, mert ez a csolnoki borzas lesz. Hívja valaki borzaskának, valaki borzasnak, valaki borzasztónak hívja. Borzasztó. Ez egyébként, majd meglátjátok, nem is mondom el, nem mesélem el, hogy mi lesz. Meglepetés, nem? Igen, és megpróbálunk ebből egy óriásit csinálni. Az jó. Egy óriás Az jó, mátrai az jó. borzast csolnokon. Így van. Első lépés az lesz, hogy a kabá. krumplikat elő kell készíteni, megpucolni, lereszelni. Rendben van. Közben én a húsokat egyébként be fogom pácolni, Igen. és hát ideig jutottam gondolatba. Meg a tüzet, ugye megrakjuk a tüzet. Igen. És utána haladunk tovább. Így van. Folyamatába. Folyamatában, így van, nagyon jó mondott Eka bácsi, folyamatában mutatjuk itt a történetet. Figyeld, a lényeg az, hogy ezt bevágjuk, egészen addig, hogy már majdnem átvágjuk, de nem vágjuk át, látod? Nem tovább vágod, hanem csak így, És igen. akkor innen pedig teljesen bevágjuk. Teljesen bevágjuk. Ebből lehet csinálni egy ilyen viszonylag nagy szeletet, látod? Ki kell így klopfolni, és akkor ebből lesz egy nagy szelet. Viszont én szeretnék egy ilyen extra nagyot, szóval azt jelenti, hogy itt bevágom, úgyhogy nem vágom át. Igen. Akkor Csak akkor megfordítom. Itt szintén bevágom, hogy nem vágom át. Megfordítom. ember megint tanul, látod? Erre ez hogy van most ez itt? Így. Ez itt. Igazi hentes. Így, és akkor, Nem? és hogy vagyunk? Így. Igen. Igen. És akkor És így, most teljesen átvágom. Most. És elméletileg, ha nem szakítom szét, akkor ebből lesz egy viszonylag elég nagy husi. Igen. Oj, de királyul néz ki már most. Én már most megenném, te kabácsi. Nem mondod? Egyesek Na, már ott ilyenkor. mondjuk Hát nem valaki így bevágtam, szokja. nem? Valaki így szokja, ugye? Ugye, Bandi? Ezt egyébként simán meg lehet csinálni, akár csirkemellel is, és akkor viszonylag egy ilyen, meg egy sütőben, mert ugye nem olajba sütöd, ezt meg lehet csinálni. Én láttam olyan receptet, hogy meg lehet csinálni rendesen Ja, majdnem elvágta. sütőben, rendesen a sütőben. Ja, aztán kajak, normális kés van Mikinél. Azaz. Nem fogom, hogy jobban megy akkor. Igen? Ez az. Ajjaj! Majdnem! Majdnem összejött. Be is fűszerezzük, méghozzá úgy fogjuk fűszerezni. Hallatszott, hogy le van véve a hang. Kicsike olaj. Olajjal, igen. Sóbors. Figyelj, nem kell egyébként. Sokszor a kevesebb a több, ugye? Van ez a mondás. Így csak jó, megsózzuk. Sokszor csinálják azt, mint a tejfölt, hogy ilyen fokhagymás olajjal kerik meg, képzelni. Igen, és ecsettel. Aha, igen, rendes ecsettel, mint a tejfölt, igen, ugyanúgy meg. így van, Gyakorlatilag így van. ez szinte úgy fog üzemelni, úgy fog működni, mint egy tejföl egyébként. Igen. Amúgy. Belecsapkodom kicsit. Igen, vágja át magát, tudod? Így fogom, És másik, letakarom. igen. Kész. És akkor ezt így nézd, ezzel együtt, az alsóval együtt. Kész, és legalább így rá se tudnak repülni a legyek meg ezek. Így van. És akkor így pácolódik egy kicsit, amíg ugye egy... Só megfordította. Nagyon király. Kis batyút ide kirakjuk, nézd. Itt van a kis batyú, jöhet a következő. Úristen, mennyi dű, mennyi harag van ebbe az emberbe. Jézusom, kit képzelsz oda ilyenkor? Senkit? Senkit. Ja, nem mondd ki a nevét. Nem mondom ki, így van, nem? Ja, bekeverem a izét. Bekeverek fűszert alapból, hogy ne kelljen itt mindig izélni. Jó, csapj oda neki nyugodtan, ne sajnáld. Tessék, fekete bors. Köszi. Fekete Nikinek, fekete bors.
Tudjátok, van az a mondás, hogy kicsi a bors, de fekete. fekete. Hát te kabá, Még egy kicsikét. olyan jó lelked van, még a húsnak se tudsz ártani. Ez mi? Só, bors, így, kicsit elpacskolom. Jó, Nekem ma úgyis be van izélve a kezem, úgyhogy megfordítjuk. megfordítom. Fóliát lefogod? Így. Persze. Összedolgozunk, nem igaz? Ez a titka, a közös főzés, sütés, erdőbe, erdőszínén. Levegő. Hát most jó, hogy el is ment a nap, hál' Istennek. Hát igen. Bár most egyébként szerencsére vége a 40 fokoknak. Te hogy bírtad amúgy? Nehezen. Becsomagolom. Gyereknek uzsira úgy most kezdődik a suli. Igen. Most kezdődött. Itt van. El tudja vinni suliba. De most akkor a krumpli meg a burgonya az nem is ugyanaz. Figyelj, krumpli. Én komolyan, én azt hittem eddig, hogy ugyanaz. Szerintem a régi időben mondtak egy krumpli. Ja, hogy ez a régi. Mindenki burgonya, hát. Jó, hát igen. Igen. Van, aki egyébként úgy sütötte ki, hogy teljesen ellepte az olaj. Na. Valaki meg úgy sütötte ki, Nem hogy, jó az hogy csak így félig, meddig, és csak úgy fordított nem el. jó az, nem? Hát ebben nem fog teljesen ellepődni szerintem, mert azért annyit nem tudunk érni. Nem olyan mély ez a Figyelj, legfeljebb akkor tetsző kell fogadni, nem? krumplik pucolás, ez nem az erősségem, mert Figyelj, késő, nekem sem lenne. Nekem sem, barátom. Hát, Megmondom őszintén, hogy én általában rendesen és ilyen speciális. zöldségpucolóval, mi? Igen. Hát az lenne a királyság, csak Pucolóval. nem tudom hol van, eltűnt, hallod? És azóta pedig volt egy marha jó ilyen hámozom. Csak nem kap be minket az eső. Nem áll. Hát megszivattál te kabácsi! Szórakodik el, Bazzeg! hogy járás. Hát lehet, hogy mindjárt futás lesz. Akkor húzzunk bele. Akkor gyorsan nyomjuk. Csináld már, ezért fizetlek, vagy mi van? Jó, már csinálom. Hallod, ne szórakozzál! Nem szórakozom, csak... Basz, megy a kamera! Júj! Szóval ez a csónoki borzas lesz, nem a mátrai. Ezért, hát bele nem rakunk, de szerintem majd körítésnek rakunk paprikát, ami hatalmas bejelentés, saját paprika, amit én magam termesztettem, a két kezemmel ültettem arra kiderült, hogy nem erős, nem? még tavasszal, igen. Bird's eye, ezek ilyen picikék, egyébként nagyon kellemesen csíp, én szerintem. Akkor van a long cayenne, ebből azért már találkoztam olyannal, ami úgy eléggé csípett, meg hát ugye jalapeno is megérett egy-kettő. Hát az nem nagyon csíp. Nem, ugye díszítésnek lesznek csak egyébként. Csak el akartam, hadd flexeljek már vele, hadd flexeljek egy kicsit, hogy saját paprikáim vannak. Na még egyet belereszelünk, és mindjárt vége is. Besózzuk, és megvárjuk, hogy egy kicsit, hát mit tudom, várunk egy 5 percet, hogy hadd engedjen egy kis levet. És mindenhol hagyjuk egy kicsit pihenni. Így van. No. Mi a véleményed, szerinted jó kaja lesz ez? Ez szerintem igen. Ez már most így... Ez is Ha tudom, sikerül. Mikire. Hát Miki múlik. Ha sikerül, már nem biztos az még azért. De. Meg lesz. Behúzzuk ezt is? Behúzzuk, így van. Hát én már azért ennék. Én is. Igen, raktunk bele hát fele friss krumpli, ugye ezek a világosak, ezek frissek, és raktunk bele egyébként egy fagyasztott steak krumplit is. Fontos momentumhoz érkeztünk. Igen. Krumpli az már állt egy ideje, úgyhogy most mehet bele fűszer, ami só, bors, és egy kis majorannát raktam még bele. Ez ilyen egyszerű. Belehintjük. Ez menjen bele az egész mélyen, az jó, hogy fűszeres legyen. 2 darab tojás. Frissen tojt tojás. Ezt pedig el kell kezdeni jól összetukmálni, tunkolni, tukmányozni. És hát a legfontosabb, ami jön még hozzá, az liszt. Nem mértem semmit, mert én úgy vagyok vele, hogy egy 4-5 kanállal szerintem nem. Megnézzük, hogy milyen. Kell még bele tojás, rakunk tojást. Ha nagyon sűrű lesz, akkor rakunk tojást, ha híg, akkor meg lisztet, ilyen egyszerű az egész. Úgyhogy figyelj, ezt addig keverd, jó, amíg lemegy a nap, jó? Majd találkozunk, hello! Figyelj, reszelek bele kis fokhagymát, és még mehet bele majd szerintem, mehet még bele liszt, mert én most látom már innen, hogy ebben még, ez azért kívánja még a lisztet. Igen. Ennyi, szerintem ennyi. Kezd összeállni a finomságunk. És tényleg nem ettél még ilyet? Nem. Sose? Hát nem.
Hát akkor most akkor eszel. Na most eszek, igen. Na most, Eljöttél otthonról reszelni. Most akkor eszek. Egész nap reszelsz, nézd meg. hát igen. Ez most ilyen munka. Ugye jön a teszt, és fogjuk a húsit, Igen. és jó belenyomkodjuk. Jó nagyot placsant. Masszába. Így. Az ebbe mi kellett volna lisztek alá. Tisztelt? Aha. Beleforgatom így a bundába, és mehet is bele. Ja. Jó van, jó az, jó az. Ja. Hopp, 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 hopp. Ah, jaj. Na, mit Jó, akarod? Egész jó. jól néz ki. Jó van, jó lesz az. Jó néz ki. Aj, de király. Aj, de jó lesz. Még összeütjük a fokhagymás tejfölt. Oda menjen bele. Egy kanállal, én reszelek rá 2. Így. Essék. Itt az összes fokhagyma, te kabá. Jó. Küldjük. Ez majd a végén megy a... Hoppára, elment a fókusz. A Drevenkrok átka ránk ragadt. Na most megvan. Simon, nézd meg! Itt van. Ú, Király. Ó. Jó kis fokhagymás tej. Rakjunk bele még egy fokhagymát? tegyünk. Így van, én is azt mondom. Még Legyen habzsoljuk sok. az életet. Így van. Habzsi dőzsi. Nyomunk rá egy kis fokhagymás tejfölt. Oda néz. Ó. Te kabácsi, mit szólsz ehhez? Le vagy nyűgözve. Le vagy nyűgözve. Hallod? Nem jut szóhoz. Így. Milyen jó, hogy ilyen Á, Ez nagyon jó. Az életem egyik legjobb ez vétele a, volt. ez a sajtot, vagy Mondanám, hogy most azt az a mondjuk, a sajt. második legjobb döntésem. Ez olyan, mint itt. De nem. Zseppörzsölő. Mindegy, ez a perzselés, ez nagyon nem kell amúgy, nem? Ez nagyon Van nem. akkor, hogyha még a kicsit megküldöm egy kis Fekete Miklós strongman szósszal. Igen. Az aztán meg pláne nem. Bakker, de jól néz ki. Ó, Oda néztek a bár. Mármint nagyon jó. Beszarsz mi? még azt mondom, hogy egy fénykép vagy a videó erejéig a tálaláshoz jó néz ki, de azon kívül veszed is Na le. milyen jól néz ki? Nagyon, hát hallod? Na gyerekek, mit szóltok a tálaláshoz? Na, ki mit szól hozzá? Nem is rossz. Nem is rossz, persze. Nem is rossz. Séfében engem lecsesztek, hogy nem ízesít, nem díszítünk borssal, de én De, szeretnék. bors, menjen. Miért ne? Jól néz ki Így rajta, van, tessék. legyen, így van. Borsal. Miért, hogy nem díszítünk? Itt van. Látod, hogy lehet díszíteni borssal? Kész? Én őszinte vagyok, te kabár, mondjuk meg Igen. őszintén, hogy kicsi volt a hő, és ezért picikét Igen. ilyen szottyos lett, szóval nem lett annyira ropogós. Haló? Szottyos. Szerettem volna. Mit tudsz te erről? Hát igen, ez a izé, ugye? Ez a hő. ez a faszénnek Igen. a Igen. hátránya, vagy hogy nem nagyon lehet vele úgy pontosan kalkulálni. Vagy legalábbis nem vagyok még azon a szinten én, hogy pontosan kalkuláljak. De mindegy, leszarom, mármint, hogy jó étvágyat. Jó Együnk, étvágyat, együnk. Így van, egy kicsit most meg. És nézzük meg, hogy átsült-e egyáltalán. Igen. Kint a szabadba. Jézusom, de jó. Na. Ez enyém legalábbis nagyon jó. Az Én jobb. meg. Az jobb, mint az enyém. Mennyire Az vékonyabb a tiéd. Enyém az vastag, látod? Igen, vastagabb. De nagyon, úgy lehet most, hogy ennél jobban nem is kell, hallod? Miért van ennek ilyen lángos érzete? Nem tudom. Nem. Nem tudom. Hát miért? Vajon Nem miért? sajtól. Ilyen tök jó, ilyen lángos vibe-om van egyébként. Igen. Ilyen valamiért. Megköszönöm a kis bird's eye paprikám. Van ereje amúgy. Nem biztos, van. Finom. Jó. Igen. Tekabán meg izét kapott savanyút, Igen. mert Kis hoppá, tálba. azt mondta neki, elég egy hús, Persze. és Fekete Miklós szósszal megküldöm a nagyot is szerintem, mert hadd csípjen már, nem? Igen. De jó néz ki, tapró. Kapható webshopban, link a leírásban. De ez van még, vagy elfogyott már? Van még. Van meg? Van még, persze. Szólj, hogyha kifogysz. Jó. Akkor Van megmondom. még persze, hát Tekabban nem rakja a CD-re mindennek telibe. Kóstolom meg egy falaszot az ízével. Ezzel. Én a sarokban, ez kicsit zárva. Sorba? Jó. Mehet. Ó. Jó. Így jó. Eszméletlenül feldobja. Aha. Komolyan mondom. Jó, lehet az íze amúgy jó. Azt a. Hozzáadja ezt a édes kis Hallod? Mi? füstös ízt. Különös íze van. Nagyon finom. Egyébként ezt még egyszer mondom, hogy megcsinálhatjátok bármilyen húsból. Aztán talán eredetileg szűzérméből van talán,
nem vagyok benne biztos, de amúgy tényleg ez is olyan kaja, amit tök mindegy, bármiből meg tudtok csinálni. Megjelen neked egy jó tündér. Igen. És azt mondaná, hogy figyelj ide, Norbi, meggyógyítom a lábad, Ó, jó. teljesen full normális lesz a lábad, minden. Viszont soha többet nem érzel ízeket. Semmit. Igen. Úgy inkább első válasz, nem? Hát akkor már betöröltük. Hát köszönöm Egészségedre. szépen ismét ezt a finom remegételt. Hát én meg köszönöm, hogy eljöttél. Ilyen Egyébként finomot. megmondom a frankot, Tényleg. ízekbe kegyetlen jó volt, Nagyon, nagyon ez odajött, így nagyon igaz. átjött. A sütési módszer az nem volt annyira jó, megmondom őszintén, mert nem volt egyenletes egyébként a hőelosztás sem, ezért például az én húsomnál volt az, hogy elején rágós, közepe omlós, az szétomlott, annyira jó volt, és a vége fele meg megint rágósabb volt. Hát biztos jó volt, nem is Vastagsága adott a is. kérdés, Mindegy, szóval hogy jó volt rossz ez. volt-e. ez egy nomád Vagy jó körülmények volt. között Hogyne. azért nem volt rossz szerintem. Hogyne. Ízekben meg főleg így a tejföl, sajt, Miklós chili szósz. Igen. Nekem ez nagyon beadta ez a Isten kombó. jó volt. Hát találkozunk akkor a következő vidibe. Így van. Tartsatok Szevasztok! velünk akkor is. Jövünk vissza. És hát van még ötletem, van még egy csomó ötletem, milyen kaját kéne csinálni. Gondolom. Ez most nagyon király volt. Még egyszer köszönöm Szevasztok. szépen. Szevasztok. Feszíts egyet! Minden jót! Mehetne egy csé finom kajás vidi. Közti anyacsírt. De most elvileg kővé vált katonák ufók. Korán sem megszokott történet valószínűleg még azok számára is ismeretlen lehet, akik egyébként jártasak a földön kívüliekkel kapcsolatos témában. Nem tudom mi ez, de ez is itt volt. Szeptember 3. Az eset leírása egy olyan bizarr, titkosítás alól feloldott CIA dokumentumban jelent meg, Na ne! amelyet 1993-ban közölt le egy ukrajnai újság, és amely 25 szovjet katona és egy repülő csészehaj találkozásáról szólt. Talán ez így még önmagában nem is kiemelkedő, ám a katonák közül 23 olyan furcsa módon halt meg, amelyet az UFO történelemben eddig még egyszer sem jegyeztek le ezen kívül. Kővé váltak? Szó szerint kővé váltak. Bár a történetet én már korábbról is ismertem, most egy picit alaposabban is utána jártam az egésznek. Hozzáteszem, ahogy már többször is megtettem korábbi videóimban, hogy nem árt a történetet kellő fenntartással kezelni. Nézd meg, milyen szépen alszik ott a másiknak a mellén. Nézd meg. Jaj. Jaj. Főleg, mert ennek igazolására csupán 2 eredeti forrás áll rendelkezésre, közülük is az egyik egy bulvárújságban megjelent cikk. Ezt mondjuk némiképp ellensúlyozza a másik forrás, amelyre a cikk is hivatkozik, és amely valóban megtalálható a CIA hivatalos oldalán, mint letölthető, beszkennelt dokumentum, amely meglepő módon nincs agyoncenzúrázva, ahogy az egyébként lenni szokott, csupán 2 helyen látunk rajta kitakarást. Azonnal bele is kezdek a téma ismertetésébe, előtte azonban arra kérlek, hogy ha tetszett neked a videó, akkor a végén egy feliratkozással támogasd a csatornámat. Vagy akár most. Hát csak Köszi. kiderül. 1993. március 27-én jelent meg a kijevi Holosz Ukrajin nevű bulvárújságban egy olyan cikk, amely állítólag egy Szia, másik neked is szép újságban, estét. a Ternopil Vecsernyijben korábban megjelent a Kozmikus Bosszú nevű cikk újraközlése. Ez a cikk azt állította, hogy miután 1991-ben feloszlott a KGB, sok anyag került ki onnan külföldre, amelyek közül a CIA birtokába jutott egy 250 oldalas akta. Ennek egyik dokumentuma úgy hivatkozik az esetre, mint idézem, a földön kívüli lények bosszújának szörnyű képe, amelytől megfagy a vér az ereinkben. Az akta állítólag eredeti fényképeket és rajzokat is tartalmazott a konkrét eseményről, továbbá az események tényleges résztvevőinek Persze azt a tanulmányozásáról. KGB-sek ilyen kamu aktát csináltak az állítólagos amerikaiaknak. KGB anyag szerint egy csészehaj alakú, meglehetősen alacsonyan repülő űrhajó jelent meg egy katonai egység felett, amely éppen egy rutinszerű kiképzési gyakorlatot hajtott végre. A jelentés nem számolt be arról, hogy a csészehaj támadt, vagy akár fenyegetően viselkedett volna, mégis máig ismeretlen okokból feltehetően az egység parancsnoka úgy döntött, hogy a rendkívüli találkozás örömét egy föld-levegő rakétával pecsételi meg. Na, A az zsír. rakéta más esetekkel ellentétben telibe találta a járművet, amely nem messze az észlelés helyszínétől a földre zuhant.
Utasai mind túlélték a zuhanást, és hamarosan 5 apró, nagyfejű és nagy fekete szemekkel rendelkező humanoid lény szabadult ki a lezuhant űrhajó törmelékeiből. Az, ami a következő pillanatokban történt, teljesen zavarba ejtő, hihetetlen és bizarr. A Krisznek két igaza életben volt? maradt katona vallomásában az áll, hogy az 5 idegen lény ekkor közelebb lépett egymáshoz, majd az elképett katonai egység szeme láttára, idézem, valahogyan összeolvadtak egyetlen nagyobb objektummá, amely végül gömb alakot öltött. Ez a furcsa gömb aztán sziszegni és zümmögni, majd ragyogó fehér színben izzani kezdett. Azután néhány másodperc alatt a mérete többszörösére nőtt, majd vakító, fehér fényben felrobbant. Abban a pillanatban a 23 szerencsétlen katona, akiket közvetlenül ért a robbanás, azonnal és szó szerint kővé dermedtek. Megkövült kőoszlopokká, vagy talán inkább kőszobrokká változtak. Az eseményt csak 2 katona élte túl, akik a helyszín egy olyan területén tartózkodtak, amely valamelyest takarásban volt a vakító fénytől, így ők kevésbé vagy egyáltalán nem voltak kitéve a halálos robbanásnak. A megsemmisült UFO roncsait és a megkövesedett katonák maradványait gyorsan elszállították egy titkos tudományos kutatóállomásra valahol Moszkva közelében, ahol aztán alaposabb vizsgálatoknak vetették alá őket. Más esetekkel ellentétben, és a mi kíváncsiságunkat is kielégítendő, itt végre valahára nem titkolták el a vizsgálatok eredményeit sem. Kiderült, hogy a vakító villanás vagy robbanás olyan hatással volt az érintettek szervezetére, amelynek következtében testük olyan anyaggá alakult át, amelynek molekuláris összetétele nem különbözik a mézkőjétől. Az esetet vizsgáló szakemberek szerint ez valamilyen ismeretlen energiaforrásnak való kitettségnek volt köszönhető. Egy olyan energia, amely az élő húst képes azonnal kővé változtatni, az valami olyan hatás, ami teljességgel ismeretlen a tudomány számára. Kísérletek azonban már történtek a megkövesedési folyamat mesterséges előállítására és felgyorsítására. Washington államban a tudósok egy fakockát áztattak 2 napon át savban, majd újabb 2 napon át szilícium-dioxid oldatban. Az így kezelt kockát végül 1400 Celsius fokon sütötték addig, amíg az szilícium karbiddá nem alakult. Egy olyan anyaggá, amely szinte a gyémánttal azonos keménységű szilícium vegyület. Az egész folyamat mindössze 5 napot vett igénybe, ami a természetben évmilliók alatt végbe menő folyamathoz képest hihetetlenül gyors, mégis távol áll attól az azonnali hatástól, amely a 23 katonát megölte. A másik probléma, hogy ez az anyag egyáltalán nem hasonlít ahhoz a mézkőszerű anyaghoz, amelyé az áldozatok váltak. A mitoszokban és legendákban nem egy alkalommal tettek említést a kővéválásról. Az egyik közismert mítosz Medusa mitosza, aki az ókori görög mitológiából ismert 3 gorgó egyike volt. Egy szörnyű, nőnemű teremtmény, akinek haja helyett élő mérges kígyók tekerektek a fején. Bárki, aki a teremtmény szemébe nézett, azonnal kővé változott. Róla nevezték el azt a vírust, amelyet 2019-ben Japánban egy melegvízű forrás vizéből izoláltak, és az Acanthamoeba castellani tudományos nevet kapta. Ez a vírus képes az amőbákat kőszerű anyaggá keményíteni. A felfedezést követően többen attól tartottak, hogy egy megfelelően fejlett technológiával lehetséges felerősíteni a vírust annyira, hogy már ne csak az amőbákra legyen hatással, hanem egy olyan összetett és fejlett szervezetre is, mint az ember. Nos, az biztosra vehetjük, hogy mind az oroszok, mind az amerikaiak kísérleteznek olyan titkos és fejlett technológiákkal, sőt, valószínűleg már konkrétan rendelkeznek is vele, amelyeket nyilvánvalóan nem kötnek az orrunkra, ám ilyen irányú kísérletekről egyenlőre nem szivárogtak ki információk, így egy ilyen fegyvertől való félelem nem több puszta spekulációnál. És ha már mitoszok és mesék. A Bibliából ismert híres történet Lót és családjának története, akik a bűnös Szodomában éltek.
A történet szerint Lót és családja voltak a város egyetlen jó szívű, ártatlan lakosai, így amikor Isten megelégelte a város lakók gonosz és bűnös életét, 2 angyalt küldött a férfihoz, akik figyelmeztették, hogy ő és családja meneküljenek a városból, mert Isten hamarosan elpusztítja azt. Meghagyták neki, hogy semmiképp sem nézzenek hátra, halljanak bármit is. Lót és lányai szót fogadtak, Lót felesége azonban ennél kíváncsibb volt, Azt nem úgy mondod, és hogy miután lovat. bizonyos távolságra jutottak Szodomától, megállt és hátra nézett. Ekkor azonnal sóoszloppá vált. Egyes mai modern értelmezések szerint a város pusztulása egy ismeretlen, földönkívüli fegyvernek volt köszönhető, amellyel a földönkívüliek, vagy ahogy az akkori emberek gondolták, Isten pusztította el a város lakóit. Nos, ha van bármi valós alapja is ennek a történetnek, ez az elmélet még mindig hihetőbb, mint a vallásos értelmezések. Visszatérve az eredeti szálhoz, Ez simán érdekes lehetett amúgy. módon azonban a dokumentumban az is szerepel, hogy a történet arról, hogy a CIA birtokában van egy 250 oldalas akta a bizarr támadásról, részben a kanadai Weekly World News-on keresztül terjedt el. Ez a magazin pedig tulajdonképpen egy szatirikus bulvár magazin, amely rendszeresen Turok! közölt kamu paranormális történeteket, illetve olyan szinte teljesen kitalált sztorikat, amelyek az elnökkel találkozó Bigfootról vagy hasonló ostobaságokról szólnak. Nos, ami biztos az, hogy az incidenst leíró, titkosítás alól feloldott CIA dokumentum valóban létezik, egyébként magad is megtekintheted a leírásban található linken keresztül a CIA oldalán, illetve az is biztos, hogy a jelentés forrásaiként említett újságok is valósak voltak. A neten az eredeti ukrán újságban szereplő cikkeknek ugyan nincs nyoma, ám ez nem jelenti azt, hogy nem is léteznek vagy léteztek. Egy másik elmélet szerint csupán egy fedősztoriról van szó, ami valójában egy szupertitkos orosz fegyver tesztelését leplezte. Egy olyanét, amely földönkívüli technika segítségével jöhetett létre, és amelyet az oroszok korábban lezuhant, vagy lelőtt földönkívüli űrhajók technológiájának Tessék, Tia, visszafejtésével bár ebben is benne vannak a alkothattak meg. földönkívüliek, de Ha ez végül is az igaz, majdnem az, amit te felvetődik a mondtál. másik kérdés. Valóban saját katonáikon tesztelték volna az oroszok a fegyver hatásait? Nos, tudjuk jól, hogy bizony nem ez lett volna az első eset az emberiség történelmében, hogy egy nemzet a sajátjai ellen fordul egy magasabb, ám morálisan megkérdőjelezhető cél érdekében, mégis felettébb valószínűtlen, hogy a KGB annak idején ilyen fejlett technika birtokában lett volna. Ha ennek lett volna bármiféle alapja, a CIA nyilvánvalóan jobban utána járt volna ennek a történetnek, ám az esetről nem szivárgott ki több információ, a dokumentum semmiféle további részletet nem tartalmaz a történettel kapcsolatban. És végül, számomra legalábbis, hiányzik egy fontos Nem, volt ott részlet. egy kérdőjel is. Az esemény dátuma legalább egy évszám. Azon kívül, hogy a történet először egy 1993. március 27-én megjelent cikkben volt olvasható, nem tudunk pontosabbat, még csak hozzávetőlegesen sem, a dokumentum még csak nem is utal ilyesmire. Nos, az eset további részletei nem ismertek, így nem tudjuk, hogy végül hova kerültek a megkövült katonák, ahogy azt sem, hogy mi lett az UFO roncs sorsa, hova szállították, miket derítettek ki róla, stb. Az akta azonban valamiért létezik, és a CIA archívumában kapott helyet, megmerem kockáztatni, hogy okkal. Ám hogy mi lehet az igazság, az továbbra is rejtély. Na és te mit gondolsz? Valós esemény leírását láthatjuk a dokumentumban? Netán valamiféle fedősztoriról van szó? Netán egy balul elsült Hát mi katonai derül neki? kísérletről? Vagy egészen más teóriád van? Kérlek, kommentben mindenképpen írd le, mit gondolsz az elhangzottakról. Iratkozz fel a csatornámra, ha még nem tetted meg, lájkold a videót, ha tetszett, zöld gyerekek illetve nézd vissza rejtélye? a korábbi videóimat, mert biztosan találsz még érdekes témát nálam. Nagyon szépen köszönöm a figyelmeteket, sziasztok!
A zimbabwei UFO incidens. Nem bírja. Jó van, szétotja. Mert várj, ez, mondjuk ez jóval hosszabb. Meg ez nem is magyar. De elvileg az aliensek Your world is an illusion. Your choices are az emberek lelkét szivattyúzzák just ételként. manifestations of your mind. You're a trapped animal in a cage, a virtual reality created more than 250,000 years ago for a single purpose: to use you as food. Your emotions are food for those who created the cage. Ott van Hecklefish, aki nem látná. Hecklefish. Hecklefish. But those emotions are nowhere És near mindenkinek as üdvözlöm, hogy nourishing hello, as az ő neve sadness, Hecklefish. malice, and especially anger. Pain on a small scale is good, but pain due to war, Igen, igazából szivattyúztatnak a hülyéknek a lelkét, nem? You're born, you grow, and you spend the first third of your life learning how to live in a society that barely knows you exist. Maybe get married, have kids, maybe even grandkids. Then you die, and the pain ends. But death is just the beginning, because now you get to do it all over again. So only dogs and cats? You don't find home for camels? She is litter trained. There's nothing you can do to help me. I'm kind of in a jam here. Did I mention that I have a big YouTube channel? Hello? Ott van Hecklefish. I can't talk long. I need a favor, Cedar Play. Why are you whispering? Well, I'm only at the beginning, and they are already getting it wrong. I have no idea what you're talking about. Well, I'm on this stupid Da Vinci Code reality tour, and they have all the details messed up. This is not how I did anything. How you did anything? It What would is... never Mire be the gondolsz, blues in the Tihany? Mona Lisa. It was the lace maker. I'm a big fan of Vermeer. Vermeer? He was a painter from the Dutch Golden Age. I know who Vermeer is. What do you have to do with the Da Vinci Code? You know, Danny acted like my friend, but that little gill stabber just wanted to steal my story. Danny? Oh yeah, we were in a creative writing class together. One night after class, Danny and I went out for a few cocktails, and I told him about the time that I solved that murder at the Louvre. The Louvre? It's a museum in Paris. I know what the Louvre is. What are you talking about? Well, I Nem had tudom, a miről few beszélsz, too Tihany, many de ez that az night, egész and I told szimuláció Danny how I volt, was gonna szóval. write a book about the murder and how I found all these clues Úgy van about the beállítva a Holy Grail and the szimuláció. Knights Templar. I told him everything, which was a big mistake. That nerd Big can mistake. really hold his liquor. Danny. You mean Dan Brown? Hello, is this a bad connection? Try to keep up, will ya? Oh, so I'm on this Da Vinci Code reality tour, right? At the Louvre, gathering evidence for my lawsuit. Je suis désolé, madame. Uh-oh, I think they recognize me. Who are they? And by the way, you're supposed to be here tomorrow. I will be there as soon. Très désolé, madame. Mon Dieu, we're almost at the Mona Lisa, so I need you to listen carefully. Open my laptop and log into War Thunder. I'm in the middle of their new La Royale campaign, so I need you to play for me while I get the situation sorted. War Thunder? Is that today's sponsor? Saw that coming, did ya? From a mile away. Na tessék, tessék, egy kis War Thunder. Jól van. Tihany, nyomjátok. Pardon, madame. Okay, look, I got... Decree. Anunnaki. The Anunnaki are believed to be 7 deities, also referred to as the 7 gods who decree. Their purpose was to determine the fate of mankind, and their stories mirror some that we find in Greek mythology. And like the Greek gods, the Anunnaki dwell in the heavens, but also interact with people and influence events here on Earth. Gods from polytheistic religions like the Anunnaki, the Greek gods, and the Roman gods served many purposes. They were used to explain natural phenomena like Zeus creating thunderstorms. Thor also served this role in Norse mythology. The gods provided comfort about the uncertainties of life and questions about mortality, the afterlife, and human suffering. Gods and their myths established social norms and values.
Myths often included lessons about the virtues of honesty, courage, Érdekes, wisdom, érdekes. or the danger of Láttad azt, hogy pont ez a kép ebben a videóban is itt volt? A medúzáról? Pedig ez nem arról szól. Gods are part of the creation myth of many cultures, used to explain the origin of mankind. This was also true for the ancient Sumerians. In the Epic of Gilgamesh, written thousands of years ago, the Anunnaki are directly involved in the creation of humans. However, the stories about the Anunnaki might not be myths. The stories might be history. Zecharia Sitchin, in his book The 12th Planet, claims the Anunnaki are actually aliens who visited Earth thousands of years ago from their home planet Nibiru. When they arrived, the deity called Enki added alien DNA to ancient man, and the result was... No nem! The intention was to create a slave species to mine gold for the Anunnaki. The gold was refined and used in terraforming their home planet, which was suffering from a poisoned atmosphere. Now this may sound like a far-fetched story to some, Not to me. but this creation story shows up in other cultures as well. There's an ancient Zulu legend about two brothers named Wawani and Mpanku, who were from an alien race with scaly skin. Thousands of years ago, the brothers stole an egg from a fire dragon, emptied out the yolk until it was hollow, and then rolled it across the sky to Earth. That egg was the moon. Many ancient texts describe a time when the moon didn't exist, or at least it didn't exist here. Aristotle wrote about the Pelasgians, who lived in ancient Greece since the oldest days, at a time before the moon. Apollonius of Rhodes also talks about a time when the moon wasn't yet in the sky. Nyugi, most ezt igazából tényleg mondom, meg aki például az előző videóra az inkább ilyen összeesküvés elméletesre mondta, de itt nem is egyből, de közben meg van nézve az is, hogy miért nem így van a végén. Valószínűleg. Vagy miért így van. Greek historian Plutarch wrote about the Arcadians. They were a very ancient people who lived in Greece. Plutarch described them as a pre-lunar people. Roman poet Ovid also wrote about the Arcadians. In Arcadia's lush fields, where Pan's flute sang, a truth lies hidden, nearly forgot by man. The Arcadians are said to have possessed their land before the birth of Zeus, and the folk is older than the moon. Evidence of a sky with no moon has also been found on the other side of the world. In the ancient site of Tiwanaku in Bolivia, there are symbols that depict the moon coming into orbit, and this happened at a specific moment in time thousands of years ago, long before recorded history. According to the Zulu and other ancient cultures, the moon didn't form. The moon was built, and not built here. The Zulus say that the moon was built in another part of the galaxy by the alien race that Wawani and Mpanku came from. They built the moon as a monitoring station to keep an eye on us, the human race. But what kind of aliens are depicted in these old legends? They're not the small gray aliens. The aliens that built the moon are reptilian. Lizard people? Yep, lizard people. Lizard. Lizard. Better. Let's go! David Icke has written over 20 books about various conspiracy theories. He's covered everything from the Illuminati to UFOs to the multiverse. He's my hero. But he's probably best known for his theory about a humanoid reptilian race. Well, it's not a theory if it's true. Do you mind? Sorry. Lizard people get me really excited. Léci, Herkulfis, léci. Did you know you could buy a lizard people coffee mug for no iFile store? No merch plugs, please. Icke claims that humans share the Earth with a race of shape-shifting reptilian humanoids called the Archons. Wawani and Mpanku, the brothers from the Zulu legend who brought the moon to Earth, were Archons. The Sumerians called these Archon brothers Enki and Enlil, who were also rulers of the Anunnaki. This race of reptilians primarily lives underground, but a few of them live among us as well. The surface-dwelling beings are here to make sure humanity stays compliant with and unaware of their plan. They're involved in the highest levels of government, business, and technology. They're monarchs, politicians, and bankers. They own and operate major media companies. Mark, are the allegations true that you're secretly a lizard? I'm gonna have to go with no on that. I am not a lizard. They influence every aspect of human life. They are the Illuminati. When we describe the reptilians as shapeshifters,
You might think of a creature that physically changes its shape, like Odo from Star Trek, Mystique from Marvel Comics, or Tonks from Harry Potter. Reptilians don't do this. They actually always look like themselves. What they do is manipulate the human brain to perceive them differently. The source of the reptilians' power is their ability to alter our perception of reality. And they don't do this with telepathy, they do this with technology. According to David Icke, the moon is not only a spacecraft, but also a holographic projection device. The broadcasts from the moon warp our reality, or at least our perception of reality. There's what's known as a frequency embargo around the Earth. Wait. Who enforces this embargo? Well, there's a bunch of alien races who are part of a galactic federation, and they keep an eye on the reptilians, but it's a whole thing. Go on, I got time. No, it needs its own video. She got me all excited. This is a bunch of bullshit. There is much more to reality than we can perceive with our senses. And the human brain is quite capable of experiencing the true universe. In fact, it was specifically designed to do so. But the frequencies that would allow us to see the real world are being blocked. Instead, we're locked into this simple three-dimensional existence, but there is much more being withheld from us. If you believe in simulation theory, then these beings are the creators of the simulation. If you're religious, then these beings are demons or jinn. Either way, they're not our friends. But why? Why would an advanced race want to keep humans oblivious to the real world? Well, when humans were first created, the alien creators learned something. All other animals on Earth are driven by instinct. The instinct to eat, to survive, to reproduce, and that's about it. But when the first humans were given sentience, a byproduct of that sentience was emotion. Sure, humans are still driven by instinct. We're driven to survive and reproduce like every other animal. Ugh, and I got the guppy support payments to prove it. Oof, But because humans are now aware of themselves and their existence, they experience the world differently. They experience fear of the future. Humans experience the pleasure of nostalgia for the past. No other animal has this gift, or this curse. Animals kill for survival, but humans kill out of hate. Our alien creators learned that our emotions carry energy, and the creators learned that this energy can be consumed for nourishment. Unfortunately for us, negative emotions are the most nourishing of all. Some have described the alien desire for negative human emotion as a drug addiction. Now, if humans were able to see and understand our true reality, we'd know that our energy, or soul, or spirit, or whatever you want to call it, can move to a higher plane of existence after we die. But instead, the alien creators, addicted to our emotions, keep us here. We're born, we live to feed the creators, then we die. Then we come back and do it all over again. It's forced reincarnation. This process is handled by a piece of equipment that's been called a soul recycler, or a soul cube, which is a large box-shaped device that's installed on the moon. The cube watches us and then transmits our energy back to Earth after we die, over and over again, and has been doing so for thousands of years. Now, I know the theory sounds like science fiction, but many skeptics were turned into believers on December 6, 2021. That's when, completely by accident, a lunar probe took a picture of the Soul Cube. It's my conclusion over many years that reincarnation is a trap. It's not that it doesn't exist, although I don't think it's quite the same as it's explained. It's a bit more subtle, maybe, but I do think it's a trap. De mi, akkor nem az a megoldás, hogy jól érezzük magunkat? Reincarnation is the machinery of this universe. Amint azt mondta, hogy a negatív emóciók azok, amik igazán jönnek az alienseknek. He became a stunt pilot, a contract pilot for the CIA, and set multiple aviation records. But John Lear is most known for his theories about the alien presence on Earth. He's also exposed a lot of information about the cube-shaped soul catcher on the moon. The soul catcher is I think is the 6 mile high tower in the middle of Sinus Medai, right in the middle of the center of the moon as you look at the moon. And the famous photo that Richard found, Lunar Orbiter 384M, shows that huge tower, and he also has 2 other photographs that show that tower. I think that tower is what I call the soul catcher. When you die
Your soul is that goes to the soul catcher. But the moon isn't the only place these soul catchers exist. There are several soul transmission stations, both on Earth and on the moon, and depending on where you're going in your next lifetime, is which transmission station takes over. When you couple John Lear's belief in the soul catcher with David Icke's theory that we're stuck in an endless loop of reincarnation, an unsettling reality emerges that our only purpose is to serve as food for our alien jailers. Nem tudom kinek, de ez miért? What's even more upsetting is that negative emotions are really what they crave. Supporters of the reptilian humanoid theory say that when there's a global event that affects millions of people, like a war or major conflict, it's our jailers at work. Amint nem hangzik ez olyan jól, de most mi van akkor? Ez azt jelenteni, hogy mondjuk újra és újra mindig reinkarnálódunk, hát most nem mindig jó, meghalunk, kiszívják a lelkünket az aliensek, aztán reinkarnálódunk. De hát remélhetőleg majd a kövéletben meg még jobb lesz, és akkor mármint, hogy... Kicsit ilyen ez a Matrixos dolog is, meg a izé is, hogy így... Hát nem tudom, így, amíg így tök jó neked, meg minden, addig így nem kurva mindegy. Mármint most kijönni a Matrixba, és így most belegondolsz, hogy kijönni a Matrixból, és akkor most ott a valóság, ami ilyen... Hát nem tudom, így a filmben nagyon jó, hogy na majd itt a Neo, majd itt izé megmenti az emberiséget, meg a tököm tudja, meg izé, de amúgy meg senki nem választaná ezt, nem. Az átlagember le se szarja, hogy a Neo megmenti a többiek, meg izé. Hát... Ott el vagy te meg a következő életben reinkarnálódsz, milyen kurva jó lesz, azt jó van. That we're not in control of our death. So my mind just rejects the idea altogether. Remélhetőleg. What the is that? That is the soul cube on the moon. Leaping lizards! See what I did there? This photo was taken December 6, 2021 by the Chinese-made lunar rover Yutu-2 while exploring the far side of the moon. A cube-shaped object is clearly seen 80 meters from the Von Karman crater. And for some reason, the China National Space Administration labeled this object Mystery Hut. And this only lends credence to the idea that the moon is a sort of observatory with a soul-harvesting machine. There's even more evidence that Earth is actually what some call a prison planet. In his book, Humans Are Not From Earth, Dr. Ellis Silver contends that humans are actually from another planet. They were brought here thousands of years ago and mated with Neanderthals. The hybrid species is us. My thesis proposes that mankind did not evolve from native Earth organisms, but evolved elsewhere and was transported to Earth between 60,000 and 200,000 years ago. Mankind is supposedly the most highly developed species on the planet, yet is surprisingly unsuited and ill-equipped for Earth's environment. The idea that extraterrestrials played a role in human history is also known as intervention theory. Dr. Silver argues that if humans actually evolved on Earth, we'd be much more comfortable with the environment. For example, humans are really the only animals that are susceptible to sunburn. Fish, reptiles, birds all have natural ultraviolet protection in their scales and feathers. Whales and dolphins have special skin cells that repair DNA damaged by UV radiation. Any mammal with fur is protected from ultraviolet rays, including apes. If we evolved from apes, why did we lose our hair? Evolution is supposed to make us stronger, not weaker. Not true for your Uncle Vito. That's true, he's pretty hairy. Pretty hairy? Ugh, I bet that guy can open a banana with his feet. Dr. Silver points out amúgy ezek that human érdekes babies are dolgok, úgyhogy basically mondjuk helpless at birth. Főleg úgy, hogy nem vagyunk nagyon okosak, legalábbis én. Ezek amúgy érdekes dolgok. But there are plenty of species that require none. Insects, fish, and most reptiles are born completely self-sufficient. Some land mammals are born standing up. Some birds are born with their eyes open and able to find food on their own. No other animal on the planet is as helpless as we are at birth. Az igazságot is sose tudjuk meg. Valószínűleg azt oda teszem, de mindegy igazából. Ezek inkább csak annyi, hogy nem tudom. Elgondolkozol egyszer rajta. We're also prone to chronic illness more than other mammals. So why were we brought here in the first place?
Well, Silver has a few ideas. One is that humans were brought to Earth as a natural predator to wipe out other species. Now, if that's true, it worked. At one time, there were several different hominid species living on Earth at the same time. As recently as just 40,000 years ago, Neanderthals, Denisovans, and at least one other species coexisted with each other for several 100,000 years. Na, az érdekes Then lenne. man arrived, and suddenly all other species were gone. But Dr. Silver has another theory that tracks with a lot of what we've discussed today. That humans were removed from our natural environment because we were violent, we were destructive, and we overconsumed natural resources. Well, that hasn't changed. The theory said that the aliens erased our memories so we'd have no recollection of the civilizations and technologies we left behind. Then they dropped us off on Earth and left us to our own devices. They watched us for a while to see how we developed, and eventually they left. All the UFO activity we're seeing now could be our creators coming to check on their creation. Maybe they're checking to see if we've evolved past our violent tendencies. Maybe we're finally ready to be released from our prison and reintegrate into galactic society. If that's really why they're here, then unfortunately for us, our parole, it's going to be denied. The existence of the human soul has been pondered, well, forever. Greek philosophers like Plato and Socrates proposed an immortal soul that lives on after the body's death. Many religions say the soul originates from God and exists eternally. But does scientific evidence support the existence of a soul that can be quantified? In the early 20th century, physician Duncan McDougall tried to determine if the soul had Duncan measurable McDougall. mass. He thought that if a soul existed, it would have weight. So upon death, the soul would escape and the weight loss could be detected. McDougall had 6 dying patients placed on sensitive scales, finding that they lost an average of 21 grams at the moment of death. He concluded this represented the soul's mass. But this small sample size and errors in methodology cast doubt on the experiment. Modern neuroscience says our consciousness and sense of self exist in our physical brain, not a separate soul. Brain imaging shows that our personality, our memories, and capabilities are tied to physical patterns and activity within our neurons. Damage to certain areas of the brain through injury or disease can impact sensory perception, mobility, emotions, and even one's identity. However, there is an argument that, sure, the brain is responsible for cognition and awareness, but a soul could simply be energy that creates our consciousness. And if so, that consciousness could continue after death. According to new theories using quantum physics, the soul may exist in another dimension beyond our normal space-time. Some tie this to quantum non-locality and entanglement. This is where information is passed between particles not just faster than the speed of light, but instantly, no matter how far apart they are. This theory says the soul interacts with the human body through quantum states, exchanging information instantly across any distance. Studies of near-death experiences provide intriguing reports of the soul leaving the body and passing through a tunnel and encountering angelic beings or dead relatives. Yet neuroscience says many elements of NDEs are generated by physical brain activity under stress. Out-of-body and near-death episodes have been induced in controlled settings by stimulating specific parts of the brain. Conclusive scientific evidence of the human soul has yet to be discovered. But maybe the soul isn't meant to be detected with a scale or a microscope or a computer. And just because we can't see it doesn't mean it's not there. Religions around the world say the soul is eternal. In Judaism, Christianity, and Islam, the soul originates from God and can achieve eternal life through faith and virtuous living. Hinduism and Sikhism believe the soul is immortal and reincarnated based on karma. Buddhism is a little different, though. The Wheel of Life provides a symbolic map of samsara in Buddhism. Buddhists must attain enlightenment before moving beyond this cycle, and that can take many, many tries. And that's starting to sound a lot like the soul recycler. And here's something interesting. In the image of the Wheel of Life, which is found on the walls of monasteries and schools all over the world, Buddha's pointing at the moon. Me. The moon is the most familiar object in the night sky. It's inspired stories and myths and even religions. The moon has fueled scientific intrigue throughout human history. But here's the thing. The moon is weird. By all accounts, it shouldn't even be there. The moon's orbit is extremely close to the Earth,
In fact, it's the largest moon in relation to its host planet in our entire solar system, or any solar system. We've never found anything like this in the galaxy. And this proximity has made total solar eclipses possible. This is because of the precise diameters and distances between the sun, moon, and Earth. This is an unbelievable coincidence. Some might say, impossible. There is no astronomical reason why the moon and the sun should fit so well. It is the sheerest of coincidences, and only the Earth among all the planets is blessed in this fashion. It's not only too close, it's too big. That's what she said. What? Using other planets as a reference, the size of the moon should be about 40 miles in diameter. That's it. It's over 2,000 miles wide. This is also not seen anywhere else. The closest comparison is Pluto and its moon Charon, which is about 2/3 the size of Pluto. But this probably doesn't count because Pluto and Charon are a double dwarf planet. That's what she said. What? The Earth and Moon are also really a double planet. But there's something else strange about that. The barycenter, or center of gravity between the Earth and Moon, is inside the Earth. That means there should be a wobble in the Moon's orbit. The Moon does wobble a little bit, but its orbit is one of the most perfectly circular that's ever been seen. The Moon is also precisely locked in orbit so the same side always faces Earth. This is also highly unusual among moons and planets. Some scientists argue that the Moon doesn't wobble because it's not very dense. But that's also a problem. If the Moon and Earth were formed at the same time, which is the leading theory, then why is the Earth so much more dense? Because the moon is hollow. Right. The lunar orbiter experiments vastly improved our knowledge of the moon's gravitational field, indicating the frightening possibility that the moon might be hollow. In November 1969, Apollo 12 launched as NASA's second manned mission to the moon. One of the key objectives was investigating the moon's interior. Apollo 12 astronauts placed seismometers on the lunar surface, similar to those used to detect earthquakes on Earth. The astronauts then intentionally crashed their ascent stage module into the moon to gather seismic data. Now, instead of typical seismic patterns, the data showed the moon vibrating for over an hour. The moon was famously described as ringing like a bell. The phenomenon led some to speculate that the moon might be hollow or contain significant hollow spaces. This theory is supported by the still classified Apollo 17 project called Chapel Bell. And this sounds like an experiment that has something to do with sound, but all these years later, it's still classified. Why? In 1970, two Soviet scientists proposed that not only is the moon hollow, the moon is an artificial spacecraft brought to Earth a long time ago. This spaceship moon theory explains many of the anomalies, like the low density, the sound reverberation, and why the moon is even here at all. Spaceship Moon also explains the strange crater issue. Crater issue? Oh yeah, moon craters are very odd. When an asteroid impacts a moon or planet, it leaves a crater. The bigger the asteroid, the deeper the crater, right? Yeah, I feel you. Well, on the moon, no matter how big the object that impacts it, craters don't penetrate deeper than a couple of miles. Now, this could be explained by a rigid, impenetrable outer shell encasing the moon. Spaceship Moon! Mm-hmm. If the astronomical data is reduced, it is found that the data require that the interior of the moon is less dense than the outer parts. Indeed, it would seem that the moon is more like a hollow than a homogeneous sphere. Data also indicates the moon's core is less dense than the outer layers, the complete opposite of every other celestial object ever discovered. This could be evidence that the moon has vast hollow inner cavities. Also, the soil and moon dust on the surface are actually older than the rock and soil within the moon. That only makes sense if the interior moon was mined, hollowed out, and then the material brought to the surface. Jó, szintroxin, hogyha sokat beszélgetik el, és ezek a dolgok úgy vannak, akkor lehetsz te majd később. Looking at all the anomalies and unanswered questions about the moon, the best explanation for the moon is an observational error. It doesn't exist. It's easier to explain the non-existence of the moon than its existence. We cannot help but come to the conclusion that the moon, by rights, ought not to be there. The fact that it is one of those strokes of luck almost too good to accept. The moon is weird. It shouldn't be there, and it might be hollow. But is it a transmission device that affects our behavior?
Well, there's more crime during a full moon. There are more car accidents. Sensitivity to pain is higher during a full moon. A full moon disrupts our sleep. Some people are prone to erratic behavior during a full moon. This is called the werewolf effect. This is also where the word lunatic comes from. Talk to a cop or a nurse. They'll tell you that they can tell when it's getting close to a full moon. Again, science tries to explain this erratic behavior. Like there's more crime during a full moon because it's easier to see. No. It's also easier to get caught. Right, the science is thin. And notice that all these changes in behavior during a full moon are negative. More crime, more pain, more car crashes. If there are aliens feeding off our negative emotions and they use the moon to do it, well, suddenly everything makes sense. But there is good news. You can fight back. No way. Reptilian humanoid aliens using technology to alter our reality in order to create negative emotions? Our souls being used for food, then recycled over and over again on the moon? This story is a lot. And how much of it is true? Well, a lot of it depends on your perspective and what you choose to believe. But let's take it one piece at a time. The Anunnaki are documented in Sumerian texts, but there's plenty of documentation of Zeus and Apollo and Athena and the rest of the Greek gods. Same with Roman gods, Norse gods, all gods really. But are any of those gods real? Ez nyilván nem egy edukációs videó, meg ez nyilván, tehát hogy amúgy azt nyilván tudni kell, hogy a videó az inkább azért épül így fel, hogy jobban felkeltse az emberek figyelmét. De Neptunból már nem, de amúgy sokáig kaptam. De alapvetően a videók végén el szokott mondva lenni, hogy hát nem is az, hogy nem is az, hogy nyilván nem így van, mert hát amúgy nem tudjuk, de hogy... Well, you decide. But Zechariah Sitchin's interpretation csak mondom, hogy itt most nyilván nem úgy van, tehát nyilván nem, ő nem ezt állítja, tehát ő nem feltétlenül hiszi el ezt, amit például itt végig mond, inkább csak figyelemfelkeltésnek és érdekességként vannak előadva ezek a videók. Maybe, but the story about gods coming from the sky, creating man or helping man, that story is almost universal. Vagy mit the tudom én, Anunnaki are also connected to the Great Flood, which is a story found in every culture on Earth. Supporters of the Anunnaki theory claim that human genetics have traces of alien DNA. The truth is, human DNA is pretty boring. Our DNA is close to everything on Earth. Chimps share almost 99% of their DNA with humans. Dogs and cows share around 80%. Birds and humans share 65% of their DNA. Humans even share over 50% of their DNA with bananas. You're related to a banana? Yep. Maybe that's why you got a peel. Dr. Ellis Silver's theory that humans didn't originate on Earth is really interesting. He lays out a lot of scientific evidence to support this theory. But even he admits the theory has some holes, and he's released updates to try and fill in some of these holes. Still, mainstream science rejects the idea that humans originated on a different planet. But there is a wrinkle. In 2020, researchers discovered that about 50,000 years ago, ancient humans procreated with a species that scientists didn't know existed. They call this ghost DNA, and the timing lines up perfectly with Dr. Silver's theory. His book is amazing, and I'd love to do a full episode on how humans might have been transported here. So if you'd like to see that, let me know. That will be a wild ride. Now, let's talk lizard people. Lizard. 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 Better. The most well-known proponent of the reptilian conspiracy is David Icke. My hero. David Icke is well-read, well-spoken, and highly entertaining. His theories are extremely creative. But like most conspiracy theories, you can't prove or disprove him. But remember, in 1991, he claimed to be the son of God, and the world was going to end. And he made this claim on television while wearing a turquoise tracksuit. Good to see you. You do claim to be the son of God. Oh, come on, heroes wear tracksuits. The lizard people story seems to have started in 1934 with an LA Times article. A mining engineer claimed to have found tunnels underneath Los Angeles.
A Hopi Indian told him the legend of the lizard people, who are an advanced race that escaped through the tunnels 5,000 years ago. Well, that's why so many movie stars are shape-shifting lizard people. Easy commute. Maybe, but there are no tunnels and there is no Hopi legend of the lizard people, so I don't believe that one. And honestly, when I started this topic, I didn't believe any of it. Well, except for the moon stuff. The moon is weird. But while researching, I found myself bouncing between feelings of depression and fear and anxiety and especially anger. The message boards, blogs, comment sections I came across are filled with people expressing outrage. They're furious that they have us all trapped in this never-ending loop of misery, that we're made to endure this torturous, unfair life time and time again. We're not given a choice to come back or not. Our only purpose is to be food for our prison guards. But if they truly believe that an advanced race is feeding off our negative emotions, well, they're giving our jailers exactly what they want. There were so many comments that were blame-seeking. I saw a lot of people with a self-centered victim mentality. It was frustrating to read, but I understand it. Life is hard. Life is unpredictable, and life is painful. When things in life go wrong, it's easy to shift responsibility to a theoretical they instead of looking in the mirror. David Icke, John Lear, and others who promote the reptilian conspiracy say that we don't have to exist in an endless cycle of pain and reincarnation. Negative emotions fuel the cycle. Positive emotions can break it. So you have a choice. You can choose to be the change. Choose kindness over anger. Choose acceptance over judgment. De akkor nem élezünk Choose újra, nem? over the endless desire for more. Choose joy over sadness and mercy over revenge. Just choose love over hate. Now, I know it's not easy. I really do. But your life really can be whatever you want it to be. The choice is yours. De akkor nem akkor is reinkarnálódok? Ja, hogy meg se halok. Register on PC using the link in the description and get a large free bonus pack that includes premium vehicles, premium account, boosters, and a lot more. Thank you so much for hanging out with us today. My name is AJ, that's Hecklefish. What's the word, you sexy nerd? This has been the Y-Files. If you had fun or learned anything, do us a favor, like, subscribe, comment, share. That stuff really helps. And like most topics we cover on this channel, today's topic was recommended by you. So if there's a story you'd like to see or learn more about, go to yfiles.com/tips. Now, if you need more Y-Files in your life, check out the Y-Files Discord. There's thousands of people on there 24/7, and they're all a little bit weird, like we are. And special thanks to our patrons who make this channel possible. You guys are the heart of the channel, and I couldn't do this without you. Now, if you'd like to support the channel, consider becoming a member on Patreon. For as little as $3 a month, you get all kinds of perks, special access on Discord, early access to videos without commercials, early access to fun products like the Hecklefish Talking Plushie, and 2 extra live streams a week just for you. But if you'd rather get something for your money, I get it. Check out the Wi-Fi store. Grab one of these Hecklefish Talking Plushie fish dolls. I promise the plushies will not harvest your